Másodikként szeretném megkérni, hogy Bakti Mária jöjjön ki, és mesélje el az ő történetét. Köszönöm szépen, és nagyon szépen köszönöm a felkérést is, és nagyon örülök, hogy ilyen sokan itt vannak, hogy meghallgassák ezeket a történeteket. Bakti Mária vagyok, itt dolgozok Szegeden, és itt élek, a Szegedi Tudományegyetemen docensként dolgozok, és nagyon örülök, hogy megírhattam ezt a történetet. Ez a kötetben lévő többi történethez képest talán egy kicsit másabb, ez egy visszatérés történet, és itt tulajdonképpen nekem abból a szempontból könnyű dolgom volt, hogy az anyukámat és a nagynénémet kellett csak megkérdezni arról, hogy meséljék el a részleteket. És ahogy a dián is látszik, ez a szlogen, ez a fiam, de megöregedtél, ez egy szállóige lett a családban. Ezt ükapám akkor mondta, amikor 50 év után visszatért az Egyesült Államokból, és itt látjuk a történet helyszínét. Ez a történet Domonyban játszódik, ott él a családom. Néhány képet tettem fel az evangélikus templomról, mert ez az egyetlen olyan épület, ahol biztosan az ükapám is megfordult, és a család minden tagja, illetve ami talán segíthet kontextusba helyezni a falut, hogy innen származik még Huszári Zoltán filmrendező, és azért az ő képét feltettem ide. És ebből a faluból indult el ükapám 1911-ben, a jobb oldali fotón látható ő a kalapos férfi. 1911-ben vándorolt ki Amerikába, itthon hagyta a feleségét és a kisfiát, és az volt a terv, ahogy itt több történetben hallottuk, hogy majd az amerikai munkával pénzt szerez és hazajön, földet vásárol. Aztán valahogy mégis megváltozott a terv, Amerikában nagyon jó állást talált. Ez most derült ki számomra a nyáron, hogy tolmácsként dolgozott egy gyárban, mert ő szlovák származású, tehát szlovák, magyar és horvát nyelven tolmácsolt. És 1913-ban hazaért, és javasolta a feleségének, hogy együtt a család, a feleség és a kisfiúk vándoroljanak ki, de a felesége azt mondta, hogy nem, itthon marad, úgyhogy ők elváltak. Ükapám itthon hagyta az akkor 5 éves fiát, és egyedül visszament az USA-ba, ahol újra nősült, és a jobb oldali képen már az amerikai második feleségével látható, és az unokájukkal. A bal oldali képen ott dédszüleim láthatóak, és nagypapám. Dédnagyapám ugye az itthon maradt kisfiú, aki, hát erről sokat beszélgettünk, hogy ez vajon milyen lehetett úgy felnőni a 10-es években Magyarországon, hogy egyedül volt az édesanyjával. És aztán itt a következő fotón szintén az Amerikában élő üknagyapám és az amerikai felesége amerikai karácsonykor látható, és tulajdonképpen az amerikai család és a domonyi család valamennyire levelekben tartotta a kapcsolatot, de az igazi meglepetés az volt, amikor 1963-ban visszajött, hazalátogatott Magyarországra ükapám. Ez annyira izgalmas volt, hogy még az akkori Pest megyei hírlapnak is az inger küszöbét megütötte, úgyhogy megjelent egy ilyen cikk, amit kimásoltunk. És ez tényleg egy nagy meglepetés volt, tehát erről sokat meséltek a családban, hogy igazából nem nagyon lehetett tudni ezt előre, de a részletek azok benne vannak a könyvben,
hogy volt ott a tervezés, vagy hogy volt ez, de lényegében egyszer egy nap váratlanul beállított Amerikából nagyapám, meg a felesége és a lánya, és kb. Otthon így majdnem mindenki elájult, hogy most akkor mi lesz. És aztán a 70-es évektől, 80-es évektől pedig már őknagapám unokája Sherry volt az, aki szorosabbá tette a kapcsolatot a magyar és az amerikai család között. Úgyhogy itt a képeken az ő látogatásai, az ő és a családjának a látogatásai láthatóak. Úgyhogy én ennyit szerettem volna mondani, és nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Köszönjük szépen, Marcsi!